Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés, hogy mi az ő gondolata. A második, hogy hogyan érzi magát, és a harmadik kérdés, hogy mit fog tenni. Az első kérdés úgy hangzott, hogy mi az ő gondolata, mi az ő terve. Ezt most megtekintjük. Megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. A nap és a hold. Tehát a nap és az éjszaka. A belső erő, az érzelmek. És a nap jelenti a gondolatokat. Itt az a fontos, hogy meglegyen a belső egyensúly. Vagy jelentheti azt is, hogy a nap utal az ő férfias energiájára, fellépésére, megvilágít valamit, és a hold jelenti a nőies energiát, az érzelmeket, a vágyakat, és ez a kombináció utalhat arra, hogy megvannak nála az álmok, a vágyak, az elképzelések, a nap ezt megvilágítja tudatos számára, és ezt szeretné megvalósítani. Az érzelmeiben megjelenik ez a medve. Ez jelenti a belső erőt, a hitét. Azt is, hogy megvan az az életerő most nála, hogy tudja védeni magát. Itt, ezen a képen a lilium jelenti a tisztaságot, szeretne valamit tisztázni, és ez a madár a büszkeségét. Amit a lilium még jelenthet, ezek a szexuális témák. Lehet, hogy most büszke arra, hogy ezeket a gondolatokat, érzelmeket, vágyakat úgy megőrizze magában, de érzi azt, ha mégis lenne itt egy testi kapcsolat, az erősíteni őt. És mit fog tenni? A virágcsokor jelenti a te szépségedet, nőiességedet, vagy egy szép környezetet. A gyermek utalhat a gyermekekre, de jelenti a te ártatlanságodat, a fiatalos kisugárzásodat. Amit tenni fog, lesz egy új kezdet, közeledik hozzád, lesz egy kellemes meglepetés, vagy megajándékoz téged. És mi fűz össze benneteket? Ez a lány figyeli az eget, csodálja a csillagokat. Itt tényleg a csillagokról van szó, ami szerencsét hoz. Azt is jelenti, hogy legyen meg a bizalom, mert minden úgy fog alakulni, ahogy a csillagképekben ez meg van írva. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel!